Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, egészségfejlesztési magazinunkat, az Egészségértéket látják. Köszöntöm a stúdióban Fábián Katát, a Tapolcai Egészségfejlesztési Iroda munkatársát. Kata, minden hónapban leülünk beszélgetni, hát vagy itt, vagy valamelyik rendezvényen. Most úgy tudom, hogy jó hírekkel érkeztél, már ami az EFI finanszírozását illeti. Igen, köszöntöm én is a kedves nézőket. Szerencsére idén is pályázhattunk egy kis támogatásra. Sikeresen nyújtottuk be a pályázatot, így elnyertük a havi 2,1 milliót, amire lehetett pályázni, tehát teljes összegre. És így folytathatjuk és kibővíthetjük a programjainkat. Szeretnénk megköszönni a támogatást Tapolca város önkormányzatának, Gyulakeszi község önkormányzatának és Raposka község önkormányzatának, hogy eddig lehetővé tették a működésünket. Mert eddig ők megelőlegezték, és akkor most pedig megérkezett rá a pénz. Így már világos, érthető. Jó. Kata, minden hónapban, múltkor is elmondtuk, hogy részt vesztek továbbképzéseken, most is egy olyanról érkeztél éppen tegnapi napon. Mit tanultatok most az idén? Mi az, amit fontos átadnotok a nézőknek? Igen, most ebben a rövid időszakban két értekezletünk is volt. Volt egy országos és volt egy megyei, és mind a kettőn szóba kerültek a világnapok, valamint ugye a hamarosan érkező influenza vírus, reméljük, hogy ez nem okoz majd akkora... Igen, problémát, meg nem ölt akkora méreteket, mint a tavalyi évben, de ezek voltak a fő témák, a diabétesz, a HIV megelőzés, a mindenféle daganatos megbetegedések megelőzése. Jó, szerintem akkor nézzük is végig, mert ez a november ezért ez elég sűrű világnapok szempontjából. Sőt, maga az egész novemberre is vannak novemberre vonatkozó programok, egész hónaposak. Igen, az egyik egész hónapos program az a Movember, vagy No Shave November, ami a férfiak daganatos megbetegedése ellen küzd. Ez egy No Shave, ez Ne borotválkozz, igen, aminek az eredeti ötlete az úgy volt, hogy növesszenek bajuszt a férfiak, hogy kimutassák együttérzésüket a betegséggel küzdő társaikkal szemben, vagy mellett. Ez egy nagyon-nagyon jó kezdeményezés, hiszen a férfiak nagyobb része nem szeret elmenni vizsgálatokra, de nem is értem, most már lehet, hogy nem tudják, hogy vannak olyan vizsgálatok, amihez nem kell feltétlenül urológushoz menni, hanem elég egy csepp vérből, tehát a prostatarosszindulatú megnagyobbodását, egy PSA teszttel sokkal egyszerűbben és fájdalommentesen meg tudják nézni, hogy van-e valami probléma, és csak abban az esetben kell szakorvoshoz fordulni, hogyha ez a teszt pozitív. Ebben tudtok segíteni egyébként? Oda tudjátok irányítani házi orvoshoz, vagy esetleg ti magatok tudtok-e ilyen tesztet végezni? Van védőnő, aki végez ilyen szűrést. Tehát, hogyha minket felkeresnek, akkor tovább tudjuk oda is irányítani. Ez az elsődleges célunk, hogy prevencióba megoldjuk ezeket a felmerülő kérdéseket, de hogyha valaki szeretne, akkor a házi orvoshoz is elmehet, kérhet beutalót, és akkor így a laborvizsgálattal együtt megoldják ezt a PSA mérést. Lényeges kérdés, hogy ingyenes-e ez a dolog? Az EFI-n keresztül ingyenes, viszont ha a házi orvoshoz fordul valaki, akkor a laborban, ha jól emlékszem, 2500 forint ellenében végzik ezt a vizsgálatot. És akkor, hogyha mondjuk ennek a tesztnek nem kedvező az eredmény, akkor onnantól fogva tudtok-e még segíteni, vagy hova kell fordulni, mit kell csinálni? Vagy ezt megoldja majd a házi orvos? Ezt a házi orvos intézi, hogy melyik szakállátóba kell utalni a beteget. Tehát akkor ez volt az egyik egész novemberi vonatkozó hónap program, és mi a másik? Van még egy, ugye november a szájápolás hónapja. Ennek kapcsán tegnap megrendezésre került a fogászati vetélkedő, ez egy ilyen jubileumunk 15. verseny volt, amit a 4. évfolyamos iskolásoknak hirdettünk meg, a védőnőkkel és a gyerekfogászattal együttműködésben. Most 9 csapat méretett meg ezen a versenyen, ami nem csak a Tapolca és kistérsége, hanem egy kicsit kinyúlva a Gugánfa és a környékére is jöttek iskolások. Nagyon ügyesek voltak, nagyon felkészültek voltak a gyerekek, hiszen több maximális pontszámot elért csapat is volt, úgyhogy nagyon sikeresnek mondhatjuk a felkészítést. Nyilván a kérdések a szájhigiénével, meg
kevés kis anatómiával kapcsolatosak lehettek, gondolom én. Mondtad, hogy ügyesek a gyerekek, de vajon a mindennapokban átültetik-e ezt a tudást, amit megszereznek így az elméletben? Hát nagyon reméljük egyébként az oktatásuk során azért elmondják, hogy hogyan kell helyesen fogat mosni, és minden apró részletre kitérnek a védőnők, amikor ezt oktatják, úgyhogy ha a fogkefe lecserélése nem is úgy történik, ahogy kellene, nem olyan sűrűn, de magát a fogmosást azt alaposan megtanulják a gyerekek. Mindig nagyon jó hangulatú ez a verseny minden novemberben. Az idején milyen nyeremények voltak, mert azért ez is csábító szokott lenni. Minden, mivel ez egy 15. alkalom volt, minden gyerkőc kapott egy kis tornazsákot, kapott egy emléklapot, hogy részt vett a versenyen, és a helyezettek bögrét, kulacsot, mindenféle kis színes ceruzát és egyéb kellékeket kaptak, és a fődíj pedig minden csapat tagnak egy kétfős mozi jegy volt, amit bármilyen filmre beválthatnak a tapolcai moziban. Na hát már csak ezért is érdemes volt. Kata, én hallottam egy másik egész novemberre szóló programról, és ez az alkoholfogyasztásra vonatkozik, ez a száraz november. Én azt gondolom, hogy pont novemberre elég kockázatos egy ilyen programot bevezetni, hiszen itt van Mártonnap, az újborok ünnepe, de hát aki nagyon szeretné és elhivatott az egészsége iránt, az nyilván megpróbálja betartani. Igen, ez is egy egész hónapot felölelő program. Ez az alkoholizmusra hívja fel a figyelmet, hogy próbáljunk mértékletesen alkoholt fogyasztani, és hogy aki tudja, állja meg az alkoholfogyasztást ebben a hónapban. Hát, aki tudja, az állja meg, én is azt mondom, szurkolok mindenkinek. Nézzük akkor a világnapokat, azt mondtuk, hogy sok van belőlük novemberben. Igen, minden november 14-én van a Diabetes világnapja. Ennek a színe a kék, és nagyon sok kampányt hirdettek, ahogy a mozgásprogramon is nálam megkértem a résztvevőket, hogy vegyenek fel kék pólót, ez ugye a színe. Igyekeztem én is egy kicsit sötétre sikerül, de kék. Igen, a cukorbetegségben szenvedők mellett, hogy kiálljunk. Nagyon sok rendezvényt ilyenkor szokott az Egycsepp Alapítvány is mindenki programokat szervezni, ingyenes vércukorszint méréseket, és felhívni a figyelmet arra, hogy a cukorbetegség az megelőzhető. Tehát mi is, amikor bejön valaki az irodánkba, akkor kitöltetjük vele a kettős típusú cukorbetegség kialakulásának a kockázatára vonatkozó kérdést, és hogyha magas kockázat jön ki, akkor felhívjuk a figyelmet arra, hogy esetleg az életmódjában mi az, amin tud változtatni, hogy többet mozogjon, hogy több gyümölcszöld fogyasszon, és járjon rendszeresen szűrővizsgálatokra, főleg akkor, hogyha a családban már halmozottan megjelent ez a cukorbetegség, hogyha a szülő látogat el hozzánk, és a nagyszülőnél is előfordult, akkor felhívjuk a figyelmét, hogy a gyerekeknél is akkor is oda kell figyelni, ha ők még nincsenek a kockázatot jelentő életkor fölött. Tehát a kisgyerekeknél is nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy ha az anyukánál előfordult a terhesség alatt cukorbetegség, akkor is oda kell rá figyelni nagyon nyomatékosan, hogy a gyerekeknél ne forduljon ez elő. Most olvastam egy cikket, amiben megdöbbentő adatokat lehetett látni cukorbetegséggel kapcsolatosan. Például, hogy az elmúlt 10 évben meg sokszorozódott a cukorbetegek száma. Vajon ennek mi lehet az oka? Szerintem a mozgás hiányos életkor az első olyan dolog, ami ilyen kockázatot jelentett, és amiért kialakulhatott ez a nagyon sok cukorbetegség. A másik pedig az, hogy nem figyelünk oda a táplálkozásunkra. Tehát én értem, hogy nagyon finomak az üdítők, meg főleg a gyümölcslevek. De azt a gyümölcslevet, amit az ember a boltban megvesz, nem tart sokkal tovább megcsinálni otthon egy zöldség vagy gyümölcslevet, és ugyanolyan finom, és sokkal egészségesebb, mint a bolti formája. És nem csak gyümölcsként, nyers gyümölcsként lehet fogyasztani a gyümölcsöket, hanem igenis lehet egy turmixba, tejjel összekeverve, és a gyerekeknek ez nagyon jó, mert ugye a kálciumot is viszik be a szervezetükbe, ugyanúgy lehet, és sokkal jobb, sokkal egészségesebb, mint a dobozos formája.
Ugyanakkor jó híreket is olvastam egyébként, hogy kezd nőni a kultusza az otthonfőzésnek, meg a baráti társaságok együtt főzésének, és főként az egészséges ételeket próbálgatják ki. Ti tudtok-e segíteni, akár de dietetikus segítségével ebben például? Igen, van diétás tanácsadásunk, amit idén az iskolásokra fogunk kiterjeszteni, de hogyha bárkiben felmerül valamilyen kérdés, eljön az irodába, és vagy ott van a dietetikus és segít neki, vagy tovább irányítjuk, megadjuk a dietetikus elérhetőségét. Nálunk is van nagyon sok recept, ami már előre ki van nyomtatva, abból is tudunk adni, ami mind-mind-mind egészséges. Hát akkor irány az EFI iroda, és akkor éljünk egészségesen. Füstmentes világnap. Ez is most a novemberben. Igen, ez nagyon aktuális, mert hogy pont a mai napon, amikor a felvétel készül, ma van a füstmentes nap. Ez Amerikából indult a 70-es évek elején, ahol az egyik kormányzó megkérte a polgárokat, hogy aznap ne gyújtsanak rá, és amit a dohányzásra költöttek volna pénzt, azt költsék az iskolára, tehát támogassák vele az adott helyi középiskolát, és ez nagyon hamar, egy 10 év alatt akkora kampánya lett ennek az egésznek, akkora a sikere, hogy az egész Egyesült Államokra kiterjedt, és azóta most már világszerte megrendezik ezt a ne gyújts rá napot, vagy füstmentes napot, illetve májusban van még a párja a ne gyújts rá nap, ami a dohányzás megelőzésnek a világnapja. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó kezdeményezés, úgyhogy én is arra buzítok mindenkit, hogy ha többre nem is, de legalább egy napra figyeljen oda és tegye le a cigarettát, illetve próbálunk arra odafigyelni dohányzás és drogprevenció és alkoholprevenciós programjainkon, hogy a diákok is, meg az irodánkba látogatók is egy kis intervención vegyenek részt, és ne gyújtsanak rá, vagy szokjanak le a dohányzásról. Hát biztosan nagyon nehéz dolog ez, bár én magam nem tudom, csak vannak olyanok, akiket ismerek. Igen. Nagyon nehéz leszokni egy kialakult káros szenvedélyről. Koraszülöttek világnapja, ezt is. Hát most ünnepeljük, emlékezünk meg róla, így helyesebb. Igen, ez minden november 17-én kerül megrendezésre. Ez nem csak a koraszülötteknek a világnapja, hanem azoknak az orvosoknak, ápolóknak a világnapja, akik segítenek a rászoruló anyáknak és kisbabáknak, akik koraszüléssel vagy koraszülöttséggel küzdenek. Hát nagyon nemes feladat, az egészen biztos. AIDS világnapja, ez nem november, hanem már december, de itt van november végén. Igen, ez december 1-én van mindig az AIDS világnapja. Ennek kapcsán az iroda és a védőnői szolgálat egy AIDS vetélkedőt is hirdetett. Ez már a tavalyi évben is megrendezésre került, és idén is. A diákok, a védőnökkel együtt felkészülnek erre a vetélkedőre, és mi pedig számon kérjük a tudásukat, hogy mit tudnak erről a vírusról, a betegségről, hogy hogyan alakul ki, hogyan lehet elkapni, hogyan lehet megelőzni. Ugye nagyon fontos ezeknek a hangsúlyozása, hogy előzzék meg. A betegség felbukkanása utáni pár évben, évtizedben azért nagyon erős kampány volt az AIDS-szel kapcsolatban, hogy mindenki kellő tudással rendelkezzen. De nem tudom, minthogyha egy kicsit mostanában visszaszorulóban látszana ez a dolog, nem találkozom annyi figyelemfelhívó spottal, társadalmi célú hirdetéssel, plakáttal. A gyerekek biztonságban lehetnek-e, tudják-e ezeket az információkat, esetleg az iskolában hallanak-e róla, vagy ez a feladat mind-mind rátok hárul? Hallanak róla, mert a szexuális felvilágosításnak ez is része kell, hogy legyen, hogy a szexuális úton terjedő betegségeket megelőzzék, és erről tájékoztassák a gyerekeket, úgyhogy minden évben, amikor van a felvilágosítás, akkor erről is kapnak információt, illetve még a védőnök kapnak nagyon sok információt, tudásanyagot, prezentációt, amivel még bővíthetik a diákok tudását, úgyhogy szerencsére nekünk ez már a tájékoztatás részében annyira nem kell részt vennünk, inkább csak egy kis számunkérésben. Rásegítés, igen, igen, igen. Csak úgy mondom neked, hogy te is tudjad, hogy november 21-e pedig a televíziózás világnapja, mi munkával fogunk majd ünnepelni. Említetted, hogy készülnünk kell valamennyiünknek az influenza szezonra.
bízunk benne, hogy elkerül bennünket. Igen, most már jönnek a hideg hónapok, és nagyon fontos, hogy erősítsük az immunrendszert. Lényeges dolog, hogy nagyon sok ember küzd influenza-szerű tünetekkel, és ez még nem az influenza. Tehát influenzáról akkor beszélünk, hogyha ha laborvizsgálattal kimutatják a szervezetbe, hogy az influenzának valamelyik A vagy B vírusa megjelent. Érdemes utána járni, és az influenza, mivel vírus, ugye elsősorban csak tüneti kezeléssel tudunk védekezni. Hogyha valaki hidegrázással, lázzal, levertséggel, izomfájdalommal küzd, akkor elsősorban ugye a lázcsillapítás az, ami segíthet, illetve nagyon fontos, hogy kipihenjék a betegek az influenzát, hogyha ha elkapták, és nem 2-3 napot otthon pihenni, utána pedig visszamenni dolgozni, hanem addig maradjon otthon, amíg tünetmentes nem lesz, és pihenje ki, hiszen később a szövődményei sokkal súlyosabbak lehetnek, akár egy tüdőgyulladás, de agyhártyagyulladást, és a kisgyerekeknél még súlyosabb betegségeket okoz az influenza. Igen, sokan bagatellizálják ezt a dolgot, egy kicsit megfáztam, nem érzem magam annyira jól, de hát muszáj bemenni dolgozni, nem tudom a gyereket kire hagyni, és elmennek kis közösségbe, mennek, kitéve másokat annak, hogy elkapják tőlük a betegséget, és hát aztán nem semmi ez a sok szövődmény sem, amit felsoroltál, ezeket meg aztán tényleg nagyon nehéz kiheverni. Igen. Kata, mit tudunk tenni? Meg tudjuk ezt előzni? Igen, egyrészt az immunrendszer erősítésével, illetve vannak ingyenes oltóanyagok, amit házi orvosnál, illetve a házi gyerekorvosnál lehet igényelni. Ezek ugyanolyan jók, mint a fizetős oltóanyagok, és érdemes kihasználni. Épp az ANTS-nél voltunk Veszprémbe értekezleten, és ott elmondták, hogy tavaly is 60% körüli volt az oltottság és az oltóanyagokat, az ingyenes oltóanyagokat nem oltották el sajnos, úgyhogy nagyon fontos erre felhívni, vagy nagyon lényeges erre felhívni a figyelmet, hogy az ingyenes oltóanyag is ugyanolyan jó, ugyanolyan megfelelő, mint a fizetős. Ennek mi a technikája? Jelentkezem a házi orvosnál, és bejelentem, hogy szeretnék ingyenes influenza elleni védőoltást? Igen, vannak olyan foglalkozások, ahol kötelező beadatni, ilyen az egészségügyi dolgozók, a pedagógusoknál is nagyon fontos, hogy ők védettek legyenek, illetve hogy ne adják tovább esetleg ugye a gyerekeknek, úgyhogy ez nagyon fontos. A 3 év alatti gyerekeknek is van külön oltóanyag, őket is, a szívérrendszerű betegséggel küzdőknek nagyon fontos, illetve az ő családtagjaiknak is, tehát nem csak azoknak jár az ingyenes oltóanyag, akik olyan munkakörben dolgoznak, hanem a családtagjaiknak is. Mi újság a kismamákkal? Őket is lehet oltani, vagy nekik más praktikák vannak? Nekik más praktikák vannak, ugye azért ez egy más állapot, úgyhogy nagyon vigyázni kell magukra is, illetve a magzatra is. Akkor nézzük ezeket a más praktikákat, mondjuk, hogyha valaki óckodik a védőoltásoktól, és aztán tényleg elzárkodik, ő aztán biztos be nem adatja magának, mert vannak különféle tapasztalatai vagy hallomásból, hallott már dolgokat, amik nem feltétlenül igazak, mert hallottam én is mindenféle ilyen városi legendákat, mert hogy jók az oltóanyagok, de mégis mit tudunk mi megtenni, hogy egészségesek maradjunk, és ne legyünk influenzásak? Hát az első, ami nagyon-nagyon fontos, hogy az időjárásnak megfelelően kell felöltözni, hiszen hogyha már van egy megfázásunk, és legyengül a szervezetünk, akkor sokkal könnyebben kapjuk el a vírusokat, nem csak az influenzát, hanem bármilyen más vírust. De gondolom nem erre gondoltál, hanem a táplálkozásunkban. Igen. Nagyon sok C-vitamin tartalmú ételt érdemes ilyenkor fogyasztani, illetve olyan ételeket, ami sok az antioxidáns, hogy erősítsük még inkább az immunrendszert. Nagyon fontos, hogy melegítés hatására ugye a C-vitamin megszűnik mondjuk egy citromba, vagy nem... A méz sem úgy fejti ki a hatását, hogyha forraljuk, illetve ott van a gyömbér, ami még egy olyan dolog, ami nagyon hasznos ilyenkor, és azt is a gyömbért is hidegen kell láztatni. Tehát hiába, hogyha gyömbért tehát szeretne valaki csinálni, akkor nem forrázni kell, mint az esetleges fekete vagy zöld teákat, hanem hidegen kell láztatni. A teába, hogyha valaki szeretne citromot tenni, akkor meg kell várni, amíg kihűl, és csak utána beletenni a citromot, hogy kifejtse a jótékony hatását.
Hát ezek hasznos tanácsok voltak, azt gondolom. Kata, december hónapra van-e valami olyan különleges programotok, ami hogy felhívnád a nézők figyelmét, amin részt tudunk venni? Igen, most már elindult a szív-érrendszeri klubunk, illetve a diabetes klub is. Az irodánkban szervezünk előadásokat, most már megvolt kettő belőle, az egyiket dr. Hubert János, illetve Szolai László, a mentőállomás vezetője tartott egy újraélesztést, illetve a magas vérnyomás betegségről volt egy előadás. És minden héten lesz most már előadásunk, úgyhogy nem csak decemberben, hanem már novemberben végig zajlanak az előadások. Ugye a Tapolcai újságban mindig lehet olvasni, hogy hol lesz és mikor lesz előadás, illetve a közösségi oldalunkra is mindig feltöltjük, hogy minél több információja is van az emberekhez. Nagyon széles körül lesz a téma, hiszen a gyógytornásztól dietetikusig mindenki jön és tájékoztat minket a szív- és érrendszerrel, illetve a diabétesszel kapcsolatban. Köszönjük szépen, Kata, jó munkát kívánunk akkor nektek, köszönjük, hogy eljöttél és elmondtad ezt a sok-sok információt, jó egészséget neked is, meg minden kedves nézőnknek. Köszönöm, hogy itt voltál. Ez már ez a program a pályázati időszak alatt is végigment. Most kiköltöztünk új helyre, a Városi Sporttelepre, és az épületben az emeleten találják meg a termünket. Ez az Aerob Torna névre hallgató program, ez egy köredzés, ahol a létszámtól függ a gyakorlatok száma, időre dolgozunk, vagy 1 perc munka, vagy 45 másodperc munka, 15 másodperc pihenő, ez egy intervall tréning, és 10-15 gyakorlat, attól függ, hogy hányan vagyunk. Érdekes eszközök minden felé, aki nem gyakorlott a sportban, és nem találkozik vele minden nap, azok számára furcsa lehet, meg talán nem is tudják, hogy mik ezek. Hát mik ezek? Igen, az edzés alapját képezi a TRX, a Bosu, a Surge, ezek mind funkcionális eszközök, ahol vagy saját testsúlyt, vagy valamilyen instabil eszközt, vagy ellenállást használunk. Ugye a TRX az maga egy heveder, a Bosu egy fél labda, amire mindkét oldalára felhet az egyenesre is, és a labdára is állni. A Surge egy vizes ellenállás, van homokzsák, úgyhogy nagyon sokféle az eszközök listája. Említetted te is, hogy ez egy régi mozgásforma az EFI-n belül. Vannak-e olyanok, akik elhivatott rajongói a köredzéstek, és már nagyon régóta járnak? Igen, szerencsére van jó néhány résztvevő, aki az elejétől fogva kíséri végig a programunkat, és ez nagyon jó, mert nagyon szép eredményeket értek el az edzéssel. Ha már az eredményeket említed, neked mi számít eredménynek, ha valaki fittebb, frissebb lesz, vagy hogyha a súlyából is veszít, vagy egyáltalán egy edzőnek mi számít eredménynek? Én úgy gondolom, hogy minden eredménynek számít, a legapróbb dolog is, az, hogyha egy gyakorlatból korábban csak egy-két ismétlést, majd aztán 5-10-15-20 ismétlést meg tud csinálni valaki, de az nagyon fontos, hogy védjük a testet, tehát elsősorban olyan gyakorlatokat végzünk, ami a gerincet nem terheli, és hogyha már mondjuk egy plank gyakorlatnál a kórizomzat, tehát a gerincfeszítő és a hasizom úgy megerősödik, hogy ez a hétköznapokban nem jelent problémát, derékfájást, ülő munka ártalma és a többi, akkor ez a legnagyobb eredmény, én úgy gondolom. Kata, nagyon sokan vannak a mostani edzésen is. Van-e még fogadókészség? Lehet-e még jönni, jelentkezni? Persze, igyekszem megoldani, hogy minél többen jöhessenek. Volt olyan, ahogy az előző teremben is, hogy 21-2-en voltunk, és mindig megoldottuk azt, hogy senkinek ne kelljen hazamenni az óráról. Akinek van kedve átcsatlakozni, akkor hogyan teheti meg? Az egészségfejlesztési irodába kiváltja az EFI kártyát, ezt ugye megszokott módon kérdőív, és utána kapja meg a kártyáját, és utána szerdán 7-től 7:30-ig várom szeretettel itt az edzőterembe. Ellenjavallat? Nincs semmi. Szerencsére életkortól, nemtől és egészségi állapottól függetlenül bárki jöhet, hiszen nagyon könnyen ki tudok egy-egy gyakorlatot cserélni, ami az egyes részvevőknek nem megfelelő gyakorlat.
Dorottyével sokat lehet találkozni sportrendezvényeken, sportosak a hétköznapjaid is. Mit szólsz ehhez a fajta mozgástípushoz? Nagyon örülök ennek, hogy itt a polcán is már egyre szélesebb körül a sport, és egyre többet választhatunk. Katával való ismertségünk már nagyon régi, az egyetemre nyúl vissza, és onnan ismerkedtem meg vele, és nagyon tetszik, hogy új helyre költözött ez az egész dolog, hiszen itt még nagyobb a terembefogadó képessége, ezáltal még többen tudunk itt sportolni. Ha valaki mondjuk otthon ezt a műsort karosszékből nézi, akkor mit tudnál tanácsolni, miért érdemes fölállni és eljönni ide a terembe egy kicsit mozogni? Mindenképpen azt tudom találcsolni, hogy nagyon jó itt a hangulat, tehát annak ellenére, hogy nagyon sokan vagyunk, és a korkülönbség is nagyon nagy, szerintem ugyanúgy meg tudjuk egymást érteni, és a gyakorlatok is teljesen olyanok, hogy mindenki számára elvégezhető, és a Katára különösen figyel.